Édesával ezt a számot küldeni nagyon sok szeretettel a Marian, a fiának, a Milánkának nagyon sok szeretettel, és az újszülött fiának küldeni még a számot a Jácinkának, és szeretnék küldeni a számot a férjének, a Jácinnak a 10. évfordulójukra. Áldja meg őket a drága Jóisten erőben egészségben még 100 évig. Saste battare e sciavolette su tutto drago sul Milánkan téged szeretünk.